Srácok, a mai videóban NBA-ezni fogunk. Mindjárt rá is megyek. Egy pillanat. Az NBA az egy sport, ugye? Nem tudom, aki szereti, az majd írja meg a kommentbe. De mi van? Jó. Először is annyit elmondok nektek, hogy szeretem az NBA-t. Ezt most lepakarom nektek. Jó, mindjárt, csak egy pillanat. Mindjárt visszatérek. Csak azt nem tudom, hogy kell edzést. Mindjárt. Itt a Lakers. Vissza is fordítom. Itt a Lakers. És akkor most gyakorlunk. Akkor egy kicsit elszaladt. Jó. Nos. Jó. Boom! Jót adott LeBron James, jót. Ez az egy szép volt, srácok, nem? Remélem. Boom! Ugyanolyat. Amúgy LeBron James a kedvencem. Amúgy ezen a videón legyen meg a 10 feliratkozó, és ha meg lesz a 10 feliratkozó, akkor csinálok új részt. Rendben? Kérem szépen. Aki például angolul érti, please subscribe. Kérem, adjatok lájkot és feliratkozást is. Mert azt akarom, hogy meglegyen a 10 feliratkozó legalább. És aztán még a többi. 50-nél tudok live-olni. És minden. Szóval LeBron Jamesnél tartottunk, hogy milyen ügyes. Hát ő egy nagyon ügyes, Lakers-es focista, vagy bocsánat, kosárlabdázó. Egy nagyon aktív játékos. Igen, egy nagyon aktív. Nagyon szeretem őt. Bocsánat, hogy focistát mondtam, de aki ismeri Norbit, Vivient, Owen McEnroe-t, J-Davot,
Jánosi Gergőt, az Irákozó